Megérkeztünk az egyik legszebb kilátóhoz, a Big Island-en. Megmutatom. Waipio Lookout. És oda fogunk lesétálni. Már innen is lehet látni azért valamit, de mindjárt mutatom az igazi kilátást. Na itt már látszik, hogy ez olyan, mint a Nepali Coast Kauai szigetén. És az az érdekes most, hogy ahogy a térképen, ha az ember megnézi, hol vagyunk most, ennek a coastline-nak, tehát ennek a partszakasznak a másik oldalán vagyunk, mint ahol két nappal ezelőtt voltam, ahol voltak a lovak, meg ott is láttuk a kilátást, csak ez most teljesen a másik feléről van, ez most a déli feléről van ennek a coastline-nak. Nézzétek, mennyire gyönyörű már. Teljesen olyan, mint a Nepali Coast Kauaian. Megpróbálok rá közelíteni. Nem tudom, hogy látjátok-e ott lent. Van ez a Black Sand Beach strand. És ott bizony vannak emberek, akik ezt ilyen földes úton jutottak le. Hát, hogyha van hozzá megfelelő autód, akkor oda le lehet menni. Nem hiszem, hogy látszik, hogy ott fürdenek emberek, de az viszont látszik, hogy ez is fekete homokos strand, Black Sand Beach, és oda innen a kilátóból le lehet menni, de még egyszer mutatom, hogy így néz ki a teljes kilátás. Szóval úgy döntöttünk, hogy mi is lemegyünk arra a részre, amit előbb mutattam, ahova le lehet menni autóval. Hát azt mondta itt a bácsi, aki ebben a bódéban ül a parkban, a helyi, hogy annyira meredek az út, hogyha autóval mész és a hátsó ülésen ülsz, akkor olyan, mint hogyha, tehát azt fogod érezni, mint hogyha hátra dőlnél. Szóval úgy döntöttük, hogy lemegyünk. Na most itt mutatom, hogy itt kezdődik már ez ilyen szakasz, ami olyan meredek, hogy ez visszafele lesz érdekes majd. Most csak így csorgunk lefelé. De legalább van egy kis kilátás. Ja, most még a fényviszonyokat beállítja a kamera, de ott lehet látni a coastline. Mi erre a magyar fordítása amúgy? I don't know how to say it in Hungarian, coastline. I seriously don't know the word. Ilyen part, de nem arról beszélünk, hogy part, hanem ugye, hogy a hegy belenyúlik az óceánba, és arra nem tudom, hogy most magyarul mi a megfelelő szó. Már elfelejtettem ezeket a szép magyar szavakon. Szóval mutatja a tábla, hogy stop here, yield to oncoming vehicles. Tehát itt megállsz, és elsőbséget adsz annak nyilván, aki felfelé jön, de ugye a gyalogos túrázókon kívül most nem túl sok autó látunk. Ja, úgyhogy ha csatlakoztak hozzánk olyanok is, akik feladták, amit nem csodálok, mert hogyha ezt mi is gyalog csináltuk volna meg, akkor ez lett volna nem csak a nap edzése, hanem a hónap edzése. This would have been the workout of the month. Well, let's just hope it doesn't rain. Because that'd make it a little more tricky coming back up. Are you sure about this? Yeah. Okay. This is easy for me. Okay. Hát, hogyha ilyen autód van, mint ami itt jön, akkor egy picit egyszerűbb átjutni.
a vizen. Mi meg itt tanácskozunk, hogy most akkor mi legyen. Szóval ezt nem vállaltuk be, ezt a vizet, mert hogyha itt elakad az autó, ez a fehér, azzal vagyunk, akkor hát annyit nem ér az egész, és innen már csak egy pár perc sétányira van a strand, azt mondták. Szóval gyalog folytatjuk az utunkat, nem sokára megérkezünk. Szóval ott leszünk, amit előbb mutattam, előbb. A 10 perccel ezelőtt még fent voltunk, és onnan mutattam ezt a Black Sand strandot, úgyhogy oda megyünk most. Szóval megérkeztünk a strandra, itt már emberkék piknikeznek. Szóval látjátok, hogy ők a lányok, akiket elhoztunk, mert már nem tudtak tovább gyalogolni. Szóval már látjátok itt, hogy fekete a homok. És ott pedig az óceán. Aha. Hát ez tisztára olyan, mint amikor megérkeztünk a völgybe a Kalalau Trail túra után. Ugyanez, ez van kilátás. Végig ott a coastline. Pedig bikinis lányok és szörpös fiúk. Persze melyik nap nem hoztam a fürdőruhámat magammal? A mai nap. Amikor belemehetnék a vízbe, mert tök jó idő van, meg a víz is mindig jó. És persze, hogy nincs nálam fürdőruha, ez tök tipikus. Mindig ott van a hátizsákomban, csak tegnap kivettem meg kimosni, úgyhogy nem vagyok úgy felöltözve, hogy bemehessek a vízbe, sajnos, de azért természetesen a lábamat belerakom, már csak azért is, mert ez a fekete homok, ez tök jó. Igen, úgy tudom. Tök jó a víz. Ah, ott futnak a They're crazy. Wow. Now this is a view. For a beach. Hát, úgy néz ki, hogy ez sem fog összejönni, Waterfall Trail is closed. Nem tudjuk eldönteni, hogy most ez tényleg igaz, vagy csak a helyiek rakták ide, mert ugye azt mondja, hogy violators will be prosecuted by the state of Hawaii. Na most, ez vagy csak ide rakták ilyen ijeszgetésnek a helyiek, hogy így nem akarják, hogy a turisták itt mászkáljanak tovább, vagy tényleg igaz, nem tudjuk, de lényeg, hogy most akkor innen gyalog nem mehetünk tovább, szóval ugye a vízesésből igazából lehet, hogy akkor így annyit fogunk látni, amennyit az autóból, gyalog meg sem ennyit. Ez van. Ja, hát ennek a jeepnek ez megint csak egyszerűbb átmenni. Azért ő is gondolkodik egy percet. Aha, hát ez semmi. It was nothing. Yeah, it's like a clearance. Yeah. Szóval, mivel láttátok, nem tudunk tovább menni, ennyit tudok csak mutatni a vízesésből. És hogyha ráközelítek, ott a zöld ház mögött, hogyha látjátok,
ott folyik le ez a hihetetlenül magas vízesés. De ennyi. Csak ennyit tudok mutatni. Oké, szóval most megindultunk felfelé. Ez sokkal érdekesebb lesz is. Szinte 100%-ban biztos vagyok, hogy le fognak minket stoppolni túrázók, akik elfogadnának egy fuvart felfelé, mert ez brutális túra, amire visszaérsz a kilátóhoz. Tehát ez olyan meredek, és ahogy mondtam, össze-vissza remeg a kezem, mert szétráz az autó, úgyhogy nem tudom, hogy ti ebből mennyit fogtok majd látni, de most megyünk fel ezen a emelkedőn vissza. Ezt nézzétek, milyen ködbe érkeztünk. Tényleg nem túloztam, mikor mondtam, hogy mennyiféle különböző időjárás van itt a Big Island-en. Most jöttünk a napsütésből egy negyed órája, meg a strandon bikiniben fürödtek, és most meg olyan tejköd van, hogy alig lehet látni valamit. Van ilyen délután 5 óra körül, és a helyi gyerekek játszanak. Szombat délután van egyébként, szóval sok helyi jött ki megint itt sütögetni, meg játszani, fürdeni. Jól el vannak a gyerekek. Valaki horgászik, valaki a vízbe van, úszógumival, valaki bicajjal. És ott látjátok a domboldalon, ahol vannak házak.